vagytok. Kempeljünk ki a sarokba. Jó, de először találkozni kéne, megint menjünk a nagy hídhoz, ahol az előbb voltunk, csak megöltek. Az a baj, a Marksmannek nincsen idője, eltörelnyője. Eltörelnyője, és amúgy, hogyha ő egy mondjuk 6 blokk távolságból leesik, akkor a 70 HP-jának fele elmegy. Na, Leocki, hol vagy? Én itt vagyok a hídnak a közepén egy koponyánál. Hol is van a híd? A pálya közepén meg. Hát... Gergő, az te vagy? Aki szkópolt rá? Igen. 26 HP-m van. Rigó meghaltál. Fejtőerjű. Nem tudom, haver. Mi a szar? Hát én nem fogok újraéledni. Ó, nem lettem De zombi. újra fogsz még. Nem lettem zombi. De, Gergő, újraélettél? igen, jobb... melyik sarok? Jobb sarokba menjünk, jó? Jobb felső sarok. Oké. Jó, felső? Igen. De mindig változik, hogy nem? De én megyek jobb felső sarokba. Most spórolok a HP-mmal, most leások. Az hogy van, hogy egy zombi van? Vagy ki rage-elt? Jó felső sarok? Igen. Amúgy úgy, hogy kilép. Én már itt vagyok, mindjárt jobb felső sarok. Én is. De nem is vagyok. Mindjárt. Azok ti vagytok ott arra? Igen. Ott van Gergő és ott van HGD-s. Nem tudunk építeni. De. Csak hogy te mi a mapon kívülre akartad rakni? Tessék. Építek egy ilyen snipe camp helyet. Csak nem tudom. Mondjad, várjál majd én. De én tudok ilyen sniper izét is. Tudom, ezt amúgy be lehet állítani. Menjünk fel a tetejére. Azt akarom, csak én kiások. Így. De Szerintetek meddig fogjuk tudni? szerintem rohadt sokáig. Hát 8 perc van még, azt azért illene. Így. Figyeljétek így. Basszus Gergő, pont ugrottam volna át és oda raktad nekem. Sporoljunk a lőszárrel. Basszus! Shit. Nem is látom egyébként a... Mapot én sem. Mármint én alig. Még egy hidat tudnék építeni. Hát hidot azt építsél, az úgy jó lenne. Nekem meg van ilyen kis falacskám. Baszki. Komolyan tanulom. Na. Hogy ennek tetejébe beállok. Ilyet fogok építeni. Amúgy én nem is hogy jobb vagyok, mert nekem 34,4 órán van benne, szóval... Mhm. Gyere Rigó, toljuk! Tessék, Elmegy! ezt az alját itt befedjük. Hagyod, majd én befedem. Basszus! Ugye mondd, hogy nem voltál meg. Megdöglöttem. Komolyan? Dehogy döglöttem meg, azt nem olvasok csetet. Na most itt eléggé bekempeltünk, úgyhogy... De hogy most ez vágás volt? Úgyhogy itt... Oh, leset. Úgyhogy itt most nagyon menők vagyunk. Rigó, mi ketten építsük fel magunkat, a Gergőt meghagyjuk. De miért? Nincsen blokkom. Nincsen blokkod? Ne építs fel maga, John Wayne, snipe-olni fogunk. Hát te egy sniper vagy, de mi rakétavetővel, meg mindig Anna vagy a picsába sniper. Hát azzal is meg kell oldani. Az anyád Isten. Meg kell Így oldani. zombi. Gergőnek a segít, jó, le tudtam sniperezni. Tö- Innen közelről. Lőhettek rakétával?
Egymást tudjuk sebezni? Úgy túl troll lenne a game. Értelmes játék. Szóval most csapkodjuk egymást lapot. Oh, hey. Jó, ez... Hát így. Azért ne üssétek már ki, ezt azért ütöm be így, mert így sokkal jobban néz ki sötét. Oh, jó. Ó, Gergő ilyen rikító blokkot lerakott. Akkor ezt figyeltük. Hú. No scope. Jó, építsünk ide egy magyar zászlót. Majd én építek, hagyját. Az hogy is van? Zöld, kék, lila? Zöldkék lila, igen. De várjál, hol van a barna? Ez itt barna. Piros. Van ám ott magyar zászló. De várjál, majd én ide építek egy jó. Na, Ide egy jó nagyot, ide így. ez egy easy win lesz, hogyha nem csinálnak valamit a zombik. Így, de várjatok. Én itt építek. Előlök egy rakétát. Piros. Menj már onnan. De hé, ezt én építettem. De bazd meg, Gergő. Megütlek. Akkor én meg ide építek. Jó van, építsük. Na, végre ölnek a zombik, végre. Ide jönnek? Nem mondjuk, végre ölnek. Gergő, mit csináltál? Zsambor. Hoppá. Yes? Na, ölnek ám, ölnek szépen. Hungari. Várjál, mi az alsó blokkja zöld? Ezt így. Pim, nem. 4-en vagyunk, szóval rajtunk kívül egy. 1, 2, 3, így, és ezt az alsó. Na, szerintem ideje elfoglalni a position-öket. Vigyázz! Ja, úgyhogy ezt vágjuk ki, Jó. mert... Basszus! Rigó, Gergő, azt az egy blokkot még üsd már ki, ezt a sötétet. Ez rondán néz ki. Azt az egyetlen egy sötét blokkot üsd ki. Kösz. Na, így jó. Piros, fehér, zöld, motherfucker! Ez kellett ez a motherfucker. Jön egy zombi! Társaságokkal. Dehogy jön? De itt van ez a Domiti. Szedd már. Bej, be! Nem tudok lőni. Legközelebb akkor én megyek. Rigó, ketten. Eltaláltam! Szép. Én meg lezuhantam. Meg fogok halni, gyerek. Geci, nem tudok lőni ezzel. Én nem meg fogok halni. Amúgy a másik sniper az elég. Headshot! Jó, szép, nekem meg gyorsan föl kéne mennem. Baszki, meg fogok halni, segítség! Alattunk van. Alattunk? Biztos. Szerintem nincs. Várj, Akkor már kiásott volna. nem. Jó felépítettük. Hát ha ide valaki jön, azt megtapsolom. Hát kiássák alólunk, azt romba dőlik az egész. Hát most, de nem tud ide jönni. Hát, Jó van, lehet, ezt megnyerjük, ez easy win lesz. Hát! Nem, 2 percünk van még, Rigó. Nekem 6 rakétám. Neked mennyi rakétád van, Rigó? 6 nekem is. És nekem nincs. Gergőnek nincsen rakétája, szóval ő fog meghalni a leggyorsabban. Se egy törnyire, se három. Jó, egyet lehiteltem. Király. Attól függ, hogy testet találtál, vagy melyik. Hát. Megint kétszer hiteltem le. Ja, egy lőszerem van. Oké, Nincs, kifogytam. kifogytál, bazd meg. Bérzett Értem. fel az összeset. Ezért kell fejlett célozni. Gergő, te most újra tölteni se tudsz? Ja, még egy zombi. Lerambozzak. Itt van alattunk. Leugrok hozzá. Én. Majd én. Megöltem. Majdnem kiásta amúgy. 9 HP van. Ügyes vagy. Te fogsz meghalni a leggyorsabban. Na, Hát így Így a nagyon. szélcsend, aztán fogadjunk meg itt tömegessével fognak. Ott, még 3 jön. Gergő, hol? Mit csinálja? pisztolya a fejlettség célozni. Basz meg! Holy shit! Majd én jövök. Vigyázz, most ki akarják ásni alólunk? Vigyázz, ki fogják ásni a tornyunkat? Kiásták. Meghaltam. Itt a még! Rigó,